Na sziasztok srácok, a mai videóban Brawl Stars-ozni fogunk, és addig játszunk, ameddig nem vesztünk. Na hát. Most Brawl Ball-ozunk. Jó, mindegy. Jó a Brawl Ball. De ez hogy mit csinálod el? Ez elég jó lenne, hogyha elsőre kikapnánk. De miért nem lövi el az ultitet úgy, mint tudtam? Bocsánat. Jó, lépj be. Ez a Dino. Na, hiszem el. De most nekem csak hátra lődik a labdát, és lőd be. Jó, szép. Jó. És igen, ez kis akta. Perfekten nem vették volna észre. Jaj. Mert szerintem showdown-t is fogunk menni. De... nem tudom. Csak azt nem szeretem, hogy olyan csoportás... nem, azt hittem. Jó, szép. Jó, szép. Jó, és írjátok le a kommentbe, hogy meddig fogjuk bírni, de ne csaljatok, ne tekerjetek bele. Amint valamikor fogunk nem botokat kapni. Amint én örülök neki, hogy rosszul játszanak, nem próbálom, de azért unalmas. Tehát az első meccsben nem volt olyan rossz, de aztán gyere passz, de hogy találnak el? Mit megy a pali? Jó. Elég nagyot ment. De... igen. Hogyha kicsit recseg megint. Ez azért van, mert nagyon-nagyon élünk, hogy nem lesz. Neve.
szeretném, de mindegy. Lehet, hogy recsegni fog. Bull. Jó napokat. Eljöttek itthonról. Elmentek otthonról. Cordelius. Na, szerintem igen. Nagyon kervíz. Dupla V a csapattársamnak. Nagyon W-zik. Ahhoz képest, hogy Pokóval van. Ezek már presztígyesek. Na mondjuk, ez eléggé fájó. Valami jobbat nem tudtam volna kapni. No. Írni se tudok már. Mit írt? Csak hülye. Mondjuk szerintem még... Jó, akkor most csódámba. Csak írok neki. Jó, most csódámba, ameddig nem vesztünk, és ez most tényleg. Tehát azért mondtam, hogy szerintem, vagy szerintem legalábbis várj tényleg. Csak azért mondtam, hogy miért vagyok ilyen feledékeny? Tehát, hogy miért? Az nem szeretném, hogy egy 6 perces videó legyen, mert ebben semmi izgalmas nincs. Meg nagyon rövid. Olyan, mint hogyha 2 hosszú sortot egymás mellé tenném, így összevágni. És cső. Ilyen gyorsan az összes csapat. És amúgy kérlek szépen, nézzétek végig a videót, mert így kreátor lettem, de még nem beszéltem róla. És vagy hát szerintem, mert azt mutatja, hogy kreátor vagyok. És kérlek szépen nézzétek végig, mert azzal nagyon sokat tudtok segíteni. És iratkozzatok fel, meg lájkolni mindeneket. Nagyon megköszönöm. Mondjuk az a legjobb, hogy videóban most 10 meccs alatt egyet vesztünk. Máskor pedig 5 perc alatt vesztettünk ennyi kupán, tehát hogy 200 kupán. Mondjuk most ugyanúgy vesztünk. Vagy nem. Nagyon kerízve vagyok. Nagyon jól játszik. Mondjuk azért is ő a csapattársam, mert értitek? De hogy persze 5 per volt ki. Hát persze. Biztos. Ha nem tökönből szedtetek elő. Annyit. Nekünk 4 van. Nekem pedig 1. Nekem volt olyan nehéz felszedni annyit. Nem hallgatunk meg. Mindenre van buffim. Mondjuk a csapattársam az nagyon-nagyon jól játszik.
azért nem vagyunk hívásba vele, mert úgy nem lenne jó a mikrofon. Hát nem tudom, mi van vele. A hang nem lenne. Kicsi Mortiszka! Jaj, félős kislány. Hordod? Jó, kösz. Fú. Hát ezt az ultit elcseszted. Kis fiacskám. Jakob, te olyan okos vagy. Gyere már, pokócska. Ne pokózzál, pokó. Tudom, nem van jó azért, de nem érdekel. Mondjuk... Au! Eléggé hülye voltam, de nem baj ez. Most a második hely se vesztés, tehát hogy... Bro! Ezt kellett volna nyernünk, de mindig. Na? Még Orpower. Jó. Orra mythic. Nem mondom, hogy jó, de nem is lesz. Carries. Be. Popó. Majd én is popom. Ezzel most nem azt szerencsét, de... Nem érti. Mindegy. Az, hogy kell... Mindegy. Pedig ezzel értenie kéne, mert ugye mit jelent. Az a baj, hogy itt csúdámba verhetlenek vagyunk. De mondjuk ne szóljam el magamat, mert fogadjunk, hogy most fogunk meghalni. Rosszkor. Top 2. Top 2-től azt mondom, hogy az nem vesztés. Messzebbre elő. Őket kéne megölni, és csőt. Megöljük. Azt a gadgetet nem nagyon akartam, de... Vagy akartam, csak nem ilyen szarul. Ne fussál már el. És visszajön. Jó, nem, de... Megvárt. Nagyon kedves. Jaj, most miért laggolok? Ezt egy kicsit laggoltam, de mindegy. Úgyhogy így nem tudok ezt, hogy akkor... Jó, hát összettünk, de... Most nem tudom. Akkor 550 kupáig megyünk. Mert... Nem tudom, mit gondol. Mert nem tudtak ide rakni valahova egy jelzőt, ahol mutatja, hogy mennyi idő, vagy hát mennyi ideje megy a videó. Ez így unalmas. Mondjuk Brawl-ból csak azért veszettünk, mert én utálom
Én showdown ember vagyok. Még trió ott is, de részlet kérdés. Jó, most a kárd... Ne. Örülhetünk, hogy a kárd hülye volt. Jó. Meg mondjuk a bull is. Kaktusz vagyok. Még egy spike. Szerintem még egy meccset, hogy megyünk, az kb. Jó van. Nem akarok, mondom, 20 vagy több perces videót. És pusoljuk ezt az akuntat. Azért. Mert hát szeretném, hogy egy 10 000 kupám legyen már. Saját klubomban vagyok. Meg ilyesmi. És akkor nehogy már 1000 kupás legyek. Kevesebb. Ez az ember annyira bot. Az ember az nem lett bot, tehát hogy nem tudom mennyire vagyok én okos ilyen szinten, de oké. Most fogunk veszteni. Vagy nem. A Shelly félő kicsibe. No. Másik Shellynek is van csapattársa. Nem se csapattársa. Nyilván az is van. Csak előttje, de... Pedig hogyha nincs több lövés, akkor én szerintem megöltem volna. Még egy meccs. És tudom, hogy elég rossz nektek, hogy így írogatunk. Miért nem tudok beszélni? Nincs olyan, hogy beszédés megtanulása a saját anyanyelvede. Tehát, hogy miért? De lesz. Na, de tudom, hogy nagyon rossz nektek, hogy így írogatunk, és akkor a klubba írogatunk, és akkor oké. De hát igen. És ez azért mondtam. De az a kicseszett Martit, hogy roppantanám össze. Miért? Egyszer az életben nem lehet megkegyelmezni engem. Komolyan mondom, amikor Spike-kal pusolok 2000 kupa felett, akkor is egyszer kegyelmeztek meg nekem. De akkor is úgy, hogy egy Power Cube-om volt. Trió showdownban egyedül voltam. És a Bó akart velem teamelni, akinek 16 Power Cube-ja volt. És igen. Tehát, hogy... Itt van valahol a Mortis is az a bajom. Ja, ott van. Mondjuk, hogyha lesz ultim, akkor van HC ultim. Egy lövés nem pedig. Az komoly ulti, Janet.
Jó, egy lövés is. Jó, tehát ezért mondom. 16 pávol volt, nekem egy. Menjünk, jó? Ezt a questet megcsinálom. Komolyan mondom, olyan kihívás kéne, hogy egy kézzel játszok, ameddig nem vesztek. Szerintem úgyis 2 óráig menne a videó. Jó, nem biztos. Úgy lehet 1 percig se. Ez az egy bajom van vele. És elhasználtam az ultimit semmire. Adjál békén. Jó, kösz. Jó, legalább a HC-t nem használtam el. Hát ez lehozta. Na, szerintem ennyi fért bele a mai videóba, mert nagyon sok idő lenne. Vagy 20 perc 30, de nem szeretném, hogy egy ilyen videó ennyi legyen. Tehát ennek megfog 15 percet. Szerintem még. Mennyi startpot kapok? Ember? Szerintem 10-et kaptam. Rekord? Még egy. Jó, mondjuk, hogy tudom, senki sem nézi. De nem érdekel. Akkor ez az. Powerpoint, oké. Ranked végre. Nem akarok rankedezni. Gemgrebezni. Oké. De ezt miért csinálja? Úgy szét fogom tryhardolni a bronz lobbit. Komolyan mondom. Megjött. Kis snake tagocska. Nem tudom. Sezire nincs tudom. Sezire nem az összes. Nincs semmi jó skin elrazva. 80 gemre. Na, mennyi? Szerintem akkor vége. Nem. És ha megvan 5000 kupa, mondjuk örülnék a 10.000 is meg lenne, de nem baj. Oké? Akkor lépjetek be ebbe a klubba, kérlek szépen, és igen. És ennyi a videó. Sziasztok!